hangosan. Őtisztelendő anya, munkásai, és kedves lányok és fiúk. Véget ért a nyár. Remélem néztétek az olimpiát. A nyarat remélem olyan programokkal töltöttétek el, amelyek hasznosak iskolásra, katolicizmusra és az életetekre. Én voltam a londoni olimpián. Sajnos nem volt annyi osztálypénz, amiből el tudtam volna autóval menni, ezért kérem, még egyszer mondom, kérem minden osztályt, hogy elég pénzt szedjenek össze évre. Főtisztelendő anya azt kéri, hogy köszöntsem a németeket.